A boltban kapható zsömlék egyszerű választásnak tűnnek, de sajnos általában már másnapra teljesen kiszáradnak és élvezhetetlenné válnak. Erre nyújt megoldást, ha otthon készítjük el. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma megmutatom, hogyan kell otthon egyszerűen zsömlét készíteni. Egy tálas mixer keverőtáljába öntünk 500 g finomlisztet és 15 g sót. Kissé összekeverjük és mélyedést készítünk a közepébe. Belemorzsolunk 25 g friss élesztőt, hozzáadunk 10 g cukrot, öntünk hozzá 275 ml meleg vizet és 30 ml olajat. Nagyjából 15 perc alatt hagyjuk felfutni az élesztőt. Ha ez megtörtént, akkor mehet is a tálaskeverőbe, hogy 5-7 perc alatt puha és selymes felületű tésztát dagasszunk belőle. Ha nincs tálaskeverőtök, nyugodtan dagasszátok kézzel. Pihentessük letakarva 30 percig. Szépen megkelt a tészta, szóval most már szétoszthatjuk annyi darabra, ahány darab zsömlét szeretnénk. Én 8 felé vágtam a tésztát. Átgyúrjuk a darabokat, gombócokat formálunk belőlük, majd sütőpapírral bélelt tepsire sorakoztatjuk őket. A gombóckákat lekenjük egy kevés olajjal, hogy ne száradjanak ki a következő kelesztésnél. Egy másik magasfalú tepsit fejjel lefelé rárakunk a zsömlékre, és így hagyjuk őket kelni 45 percen keresztül. Ha letelt az idő, akkor tetszés szerint bevagdossuk a zsömlék tetejét, de ez akár el is hagyható, csak villogni akartam az új játékszeremmel. Az összeset lespricceljük hideg vízzel, miközben előmelegítjük a sütőt 210 fokra légkeverés nélkül. Ha már forró a sütő, akkor visszarakjuk a magas falú tepsit az alacsony falúra, és mehetnek is a sütőbe 20 percre, majd ha ez letelt, levesszük a felső tepsit, bekapcsoljuk a légkeverést, és addig sütjük, míg szép színük nem lesz. A sütőből kivéve még forrón lespricceljük őket hideg vízzel, és hagyjuk teljesen kihűlni. Reméljük tetszett ez az egyszerű zsömlerecept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!